Nem tudom elmondani szavakban, de 1, 2, 3, 4, 5, 6 idegen test van az égen. Sajnos nem valami jó a felvétel, de narancsárgán világítanak, nem hasonlít egyáltalán repülőre. Este 23 óra 15 perc van, Nagykörösön vagyunk. Eltűnnek az égen, eltűnnek. Jézusom! Nem valami jó a felvételen, még egyszer mondom, de ilyet még nem láttam. Egyszer csak kialszik a fénye. És kialudt. Kialudt a második is. Kialudt a harmadik. Körülbelül ránézésre egy olyan jó 10 kilométerre hátul még egy ugyanolyan fény jön. Állj meg! A bal felső sarokban látható az egyik fény. A negyedik fény is kialudt. Az ötödik is. És az utolsó is már csak nagyon halványan látszódik. Igen, és az is kialudt. 6 darab idegen, vagy ha nem is idegen, de 6 darab olyan fényt láttunk az égen, amit nem tudunk megmagyarázni, hogy mi is lehetett, egyáltalán nem hasonlított repülőre se. De mind a 5, vagy talán 6 darab is lehetett egyszerre, egymás mellett haladva mozogtak. Felvétel vége.